A konkurencia. A konkurens. Mehetsz. Kérdezd meg, hogy ilyen izé van-e, ilyen rostonsült valami, így állj meg és mutasd neki a papírt, ilyenet van! Menjünk a Burger Kingbe, bazd meg ez a Mekik! Na most már ne látjátok és kérdezzek. Kérdezzek ezt elfogadják. Ne látják el. Nem. Kérdezzek. Hello! Mit kértek? Burgert, ezt kérdezzek, ilyen van-e? Ez leves. Add már neki. Ezek burgeresek. De add nekik, én van-e? Ez nem jó ide. Akkor menjünk. Bocsi! Itt is állj meg, hát te kiad valamit. Ezek mellett állj meg itt. De akkor eltakarom fejem, itt állj meg. A lóka. Azok a Szandinek kérőjön állatja. Hallod, nem látok a Jó, nem foglalkozom. Itt van valahogy oda.